Mindig csak a munka. Minden nap ugyanaz az út. Vár meg itt, kopasz tészta. A világ rothad. A gaz altat lehúz befelé. Japán sem a régi már. Kéne valami, ami rendbe teszi sebzett, elárvult, nemesebb korokat megélt lelkem. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Kezdjük némi múltnézéssel. Ha belegondolok, 4 rajzfilm volt, amire szinte minden 20 és 30 év közti fiatal határozottan emlékszik. A Tom és Jerry, az Oroszlán király, a Tinja harci teknőcök és a Hubikék törpik. A törpök 1958. október 23-a óta boldogítják a vallon képregény rajongókat, pont 2 évvel a magyar forradalom és szabadságharc után és 31 évvel a magyar rendszerváltás előtt. Véletlen? Alig! Kezdetben egy Jeanne Pörlőjük című képregény mellékszereplőként jelentek meg, mint a fősöket segítő kis lények, majd hamarosan saját sorozatot kaptak, mely mind a mai napig fut. Aki a sorozatot ismerte, tudja, hogy a törpök alapvetően csak hímegyedekből állnak, és szaporodásuk teljesen aszexuális, ahogyan ez a Donnie Darkoban is elhangzik. Hát olyan ott nincs. A törpök aszexuálisak, nincs is nekik nemzőszervük a kis fehér gatyájuk alatt. Ettől annyira logikátlan az egész törplét. Ennek ellenére 3 törplány megfordul a sorozatban: Törpilla, Törpir és Nagyi törp, előbbieket hókuszpók, illetve a törpök hozták létre mesterségesen. A törpök nem csak sajátos törpös nyelvhasználatukról, hanem egyhangú étrendjükről is híresek, eredetileg sarsaparilla levélen éltek, majd a rajzfilmben ezt törbogyóra cserélték, ami a magyar változatban törpáfonya névre lett keresztelve. Másrészt a törpök igazi sztereotípia gyűjtemények, hiszen egy-egy tulajdonság vagy foglalkozások alapján kapták neveiket. Eltekintve a közeljövőben esett szokásos hollywoodi kultuszgyalázástól, melynél már szinte örülhetünk, hogy nem Michael Bay-t kérték felrendezni, a törpök ilyet megbecsültek voltak a maguk idejében. Például komplett zenei kazik készültek lufi hangú énekkel. Törpék a diszkóban, tréfás apró nép. Ehhez még nem ittam eleget, inkább hallgatom a hókuszpókról elnevezett black metal paródia bandát. Minden esetre a törpök 1965-ben már debütáltak Belgiumban egy fekete-fehér film formájában, de 1981-ben az USA-ban is megjelentek a mindenki által ismert sorozat formájában. Így játék is készült az Atari 2600 és ColecoVision konzolokra, az Intellivision változat sajnos nem készült el. Külön vicces, hogy a ColecoVisionhez készült egy Atari játékokat lejátszó kiegészítő, így akár mindkét kártyát játsztod rajta. De mi csak foglalkozunk az Atari változattal, elvégre a 2 lényegében ugyanaz, csak a Coleco változat sokkal részletesebb. A játékban egy teljesen átlagos törpiképpel, legyen a neve átlagtörp, random törp, akármi, indulunk kimenteni törpillát hókuszpók karmai közül, a játék alapvetően egy akadálykerülgetős platformer, amely szobánként állít akadályokat elénk. Első alkalommal például ezt a fehér kerítést. Ha valami nem rémlik a sorozatból, akkor az, hogy apró fal határában egy kerítés lett volna. Mindegy, gond nélkül átugrom, miféle kerítés, aztán a magyar kormány húzta fel a szírmenekültek ellen. Miért nem enged át? Ezt nem bírom! Ki kell mennem egy forért, ezt már kiittam a kivittyúk miatt. Miért?
Akkor elmondom a trükköt, és ezzel a játék egyetlen funkcióságát, ami viszont rendesen belekapar, az ugrás. Programoztam annó játékokat, ismerem az ugrás megalkotásának nehézségét, de ez inkább rettentően fura. Eleve nem szerencsés a felfele gombra tenni az ugrást. Ebben a játékban nincsen támadás, hogy a tűzgombra is tehették volna, és akkor a joystickkal lehet finomítani az irányt, de ez inkább a D-pad megjelenésével vált elterjedté. A másik, hogy az első egy hagyományos ugrás, de ha másodjára azonnal pattanunk, a másik már egy előre történő nagyobb ugrás lesz, ami elengedhetetlen a játék teljesítése érdekében. Lesznek komoly akadályok, mint a folyó, a lépcső... A lépcső! Ki ez? Többleték, hogy belealha neki megy a lépcsőnek? Hát ilyen képességgel soha nem látták volna el Melágni Vircsóka vagy Hókuszpókbaját. Mindegy, majd egy szekció, ahol a zene is bedurmul. És itt most fejet kell hajtanom, egyáltalán nem mindennapos, egy Atari játéknak legyen zenéje. Más kérdés, hogy ez a mélyített változat inkább kőkeményen zaj. Ugye mindenkivel megfordult, hogy hol vannak az ellenségek. Nos, ebben a játékban a másik nehézségi szintől jelennek meg. Az első mentőakció végén sem tehet keresztbe nekünk más, mint a szék, az asztal és a széktámla. A széktámla! Könyörgöm, az nem a háttérben van! Törpilla is laza, se egy ketret, sehol hókuszpók vagy sziamjau, akkor mit törbetlenkedik ott fent? Ahogy mondtam, a másik pályától kapunk két új ellenfelet, a károgó minivarjút és a random mozgó vízisiklót. Érdekesség, hogy amint a varjú megjelenik, eltűnik a kerítés. Ezek szerint a menekülteknek is csak varjút kellene vinni a déli határa, másrészt a lépcső különösen izgalmas az átugrása. Na várjunk csak! Még egyszer! Miért? Fordul csak valami hiba. Na jó, ugye nem, ez viccnek kicsit csúnya volna. Jó, akkor most elmondom, hogy is megy ez. A készítők úgy gondolták, úgy lehetne nyújtani és nehezíteni a játékot, ha az első és utolsó szobát leszámítva annyiszor kellene teljesíteni egy terepet, ahányadik nehézségi szinten vagy éppen. Na jó, ez már tényleg a pofátlanság. Ők is nagyon jól tudták, hogy az emberi agy mindig új és új kihívásokra vágyik, ezért ha újra és újra ugyanazt a szart kell görgetned, akkor idővel hibát fogsz ejteni, hiába vagy jó rutinból. Mivel a szinteket tudod váltogatni, megmutatom, milyen is az utolsó, a 4. szint. Ezt komolyan gondolhatta úgy akárki. Egyszer hibázol és meghalsz egyik próbálkozásnál, sorry, akkor megint 4 alkalommal állj neki. És a kígyó úgy hiszem így kvázi teljesíthetetlen, mivel a mozgása random, és ha kimegy a képernyőből, teljesen véletlenszerűen jelenik meg a túloldalon és telibe kap. Életet meg persze nem ad a játék, hozd be amit van. Tényleg sajnálom ezt a játékot. Az első azon játékok közül, amiben benne volt történóta, sőt, mondhatnám úgy is, azon kevés Atari játékok egyike, amelynek egyáltalán volt zenéje. De ez a nyakatakert irányítás, illetve játékmenet számomra teljesen aláásta az egészet. Na de gondoljatok csak bele, törpös játék a két ikonikus gonosz, hókuszpók és sziamjó nélkül, és helyettük a pálya végén kapunk egy magányosan repkedő denevért. Hanna az E.T. játékban 5 éves munka után sikerült ilyen szépen megcsinálni az UFO arcát. Kizárt egy háttérben vigyorgó hókuszpók gyilkos lett volna, nős a Coleco változatban, ami azért mégiscsak egy erősebb konzol, de ha nem, hát nem, ezért nem fogok időgépet építeni. Ehhez a játékhoz ajánlok egy jó kis Tent István sört, mert aki ebben a játékban foglal hon, annak nem elég tiszta sört önteni a korsóba, ójával is kell alapítani. Akkor viszont most nem innen választanék, a szekrény mögött más kincsek is rejtőznek. Akkor következzék a szerkezet, ami megpróbálta menteni a mentőt és adni az Atari tulajdonosoknak egy oktató számítógépet. Következzék a várovárt Atari Campumate, ami a nevéhez méltóan vagyoni barink lesz, vagy a legádázabb ellenség. Törpék a diszkóban, tréfás apró nép. Átírt a párságet, mit nem hallottál rég. Törpék a diszkóban, az összes huplik ég. Dúdold a dalt velük, vagy táncolj egyet még. Itt jön törpillával, nóta törpés tréfi. Látod hókuszpókkal, jól kidoltabb bátor törp erős. Még a törpit zúr a legkisebb a sorban. S lassan 320 éve már, hogy törp a barangidős. Törpék a diszkóban, tréfás apró nép. Átírt a párságet, mit nem hallottál rég. Törpék a diszkóban, az összes huplik ég.
Na jó, ezzel megvolnánk. Most már kéne ennünk is valamit. De jó, elszartam összes pénzem erre a kütyűre, és megfogadtam, hogy nem eszek 2 hónapig, de már ez a fél nap is sok volt. Valami megoldás csak van. It's alive! It's alive! Már a Főnix újra szárnya volna egy kis feladat a számára. Emlékszel, mi mire kért meg a Hubicánk évekkel ezelőtt?